Buongiorno, mindenkinek így is köszönhetnék, mert hogy egy olasz specialitás, a pizza lesz ma a középpontban. Méghozzá a pizza Lazzaro. Mit is jelent ez a név, hogy pizza Lazzaro? Ez egy brutális pizzát. Meg fogom kenni minden jóval, ami csak létezik, és egy olyan kemencébe fogom kisütni, amit szívből nektek is ajánlok. Ez a gázos verziója, de azért jó, mert pikpak föl lehet hevíteni. Mutatom is, hogy. Igazából egy pöccintésre indul a gép, mint azt láthatjátok, és kb. 2-3 perc alatt fel is hevítődik mind a lap, mind pedig a sütőtér belseje. Ajta egyébként nincs is. A pizza tészta receptjének linkjét pedig akkor a könnyebb megtalálás véget elhelyezem majd a posztban. Szóval, ha megvan már a tésztánk, akkor először is nyújtsuk ki. Nézzétek meg, milyen sejmes és lágy tésztáról van szó. Ó, ha fölveszitek, hoppá, akkor nektek is ilyen lesz. Át lehet rajta látni. Na jó, nem szó szerint, de lehet látni, hogy ezt a tésztát lehet gyűrni, nyúzni, húzni, mert nem fog elszakadni, nem fog szétesni, még dobálózni is lehet vele. Na jó, azt nem, de egyébként nagyon könnyen és nagyon jól formázható, és bárki ki tudja nyújtani. Pontosan azért, mert nem kell hozzá nagyobb kézügyesség. Jó, nem biztos, hogy olyan szabályos kerek forma lesz, mint mondjuk egy versenyen, mert ugye mi pontosan, ugye szerintem már jó sokan tudjátok, hogy a versenyre készülünk, idén is elindulunk a pizza világbajnokságon, és folyamatosan próbáljuk, hogy milyen pizzával lehetne az olaszoknál Pármában előrukkolni, és így jött egyébként ez az ötlet is, amikor ezt a tésztát, illetve ezt a feltétet a stábnak kidolgoztuk, mert igazából ez egy ilyen munkapizza volt, de annyira ízlett mindenkinek, hogy úgy gondoltam, megosztom veletek. És ha már a pizza sütéséről beszélek, ugye az is nagyon fontos, hogy milyen hőmérsékleten és milyen körülmények között sütjük meg a tésztát, mert hiába van egy jó tésztánk, vagy egy jó tésztareceptünk, hogyha a sütő nem úgy funkcionál, ahogy a pizzának azt kell, úgy nem lesz tökéletes a végeredmény. Persze ezt a tésztát egy otthoni sütőben is meg lehet sütni, főleg azokban, ami például ugye itt található Konyában, amiben van külön pizza funkció. De mi van, hogyha nincs ilyen sütőnk? Nekik ajánlom ezt a kemencét, mert nagyon könnyű, gyorsan fölhevül, és látjátok, kívülről sem olyan forró, belül pedig már atom. És ez mondjuk gázzal megy, engem igazából a elektromos verziója érdekel, tehát az hamarosan megérkezik, azt is be fogom nektek mutatni. Jó, meg hát elhelyezem nyilván a klipet, hogy hol lehet megnézni, és hol lehet bővebb információt szerezni róla. Na de, mi lesz a pizza feltétje? A szívetekhez fogtok kapni, csilisbab. Bizony. Kibontjátok a konzervet, és a csilisbabot átkeverés után a pizza paradicsom szósza helyett fogom használni. Így, az olaszok most biztos, hogy fogják a fejüket, de egyébként velük is kóstoltattam már, és nem hitték el. Mondták, hogy végülis ez nem is rossz. Nyilván, ugye, ehhez kell egyfajta ügyesség, hogy ez bekerüljön a sütőbe, mert hogy igen, súlykos, illetve nagy súlya van a babnak, illetve a babkonzervnek, de eszméletlen jó ízt lehet vele előcsalogatni. Tehát miután rákerült a konzervbab, amivel mondom, semmi dolgotok nincsen, így, körülbelül egy fél konzerv megy egy pizzára, úgyhogy nem úgy van az, gyerekek. És akkor ezt követően, hát természetesen egy kis mozzarella, hogy azért a sajt sem maradjon el. Így. Bazsalikomlevél, elengedhetetlen. Így. És hát természetesen egy kis szarvaskolbász. Úgy, csak az íze véget. Jó, hát 5 darabot ráküldtem. Kis lilahagyma. Az sem hiányozhat róla. Ugye van benne bab, kukorica, csilis, paradicsom, hát a kis bacon még az is. Azért egy pár kis szeletke, az nem rontja el. Főleg, hogyha ilyen húsosabb. Így. És igazából már csak egy kis olívaolaj kell rá. Így. És mehet be a sütőbe. Fogjuk a lapot, megszórjuk, kikenjük, így, hogy jobban csúszol rajta, ne tapadjon le a tészta, és nagyon egyszerűen, szépen ráhúzod. Ilyenkor kell ám a technika, mert viszonylag a bab nehéz, lehúzza a tésztát, és oda akarja ragasztani az asztalhoz. És hát, hogyha nincsen lapotok, akkor lazerchef.hu, tudjátok, a webshopból lehet rendelni, lappal együtt. Na, és akkor a felhevült kemencébe szépen bepasszintjuk,
úgy, hogy kicsit lefele kell lógatni, hogy egyből a tészta hozzáérjen ugye a forró laphoz, ott letapadjon, és akkor könnyen ki tudjátok húzni a pizza lapátot. Így. Az olasz még pörget is egyet rajta. 3 perc. És akkor 3 perc múlva. Ó, Giuseppe, hát ez nagyon szép lett. Bella figura, ahogy mondaná az olasz. Na ennek örömére nem fogom egyből fölvágni, csinálok még egyet. Na kérem szépen, hát akkor kóstoljuk is meg, illetve nézzük meg, hogy mitől lesz jó egy pizza. Hát ez a legjobb, hogyha egy ollót használunk, ugyanis még jobban meg tudom mutatni nektek, hogy milyen belül például ez a rész. Tehát, hogyha ilyen kemencét használtok, akkor nincs bele tészta, egy nagy luk az egész. De ez egyébként ez jót jelent. Könnyű a tészta, gyorsan fölkapja a meleg levegő, így, és hát megmondom őszintén, látványnak sem utolsó. Hogyha kiragadunk belőle egy negyedet, akkor ugye úgy érdemes fogyasztani, hogy fogjátok, és szépen ketté hajtjátok, és akkor úgy jön a dolog. Így kicsit ugye sok benne a feltét meg a bab, súlya van, de hát ennél incsiklandóbb falat nincs is, mint a kövön sült pizza. Jó meleg. Azt is meg szeretném mutatni ugyanakkor, hogy a másik oldalt, ha megnézitek, ott is ugye, halljátok? Nagyon szép a pereme, nagyon szép ropogós. Szóval ettől jó egy pizza, nem tudom megállni, na. Úgyhogy készítsétek el ezt, lesz ami lesz, akár forró, akár nem. Megeszem, sziasztok!